Sziasztok, itt vagyunk újra, és ez már az 5. rész. Most folytatni fogjuk a kis Survivor életünket, és építeni fogunk egy nagyobb házat, úgy döntöttünk, mert ez a kis kunyhónk már túl kicsi lesz. Itt az erdő mélyén fogjuk megcsinálni a házat, csak először ki fogunk vágni egy pár fát. Úgyhogy neki is fogunk a favágásnak, úgy mint az első részben. Valami kicsit formásabb házat szeretnénk kialakítani. Én szerintem megpróbálok összegyűjteni 64 fát, akkor úgy abból építek majd. Hát az elég lesz. 64 fa, és akkor azt szól az még 4 deszkával. Jó. Biztos elég lesz. Nem az. Találtam egy tojást. De felfelé bővítsük, vagy lefelé? Mit? Házat. Hát szerintem inkább oldalra is, meg hát szélesebbre. Mindenfele egy kicsit. Vagy ne építsünk teljesen újat. Bővítsük inkább ki azt. Azt is végül is meg lehet, igazán. Kicsit takarékosabb. Helyvak segítek már. Vagy mindjárt még szedek én egy kis fát, mert még csak 35 van. Jó. Egyre jobban nő most már a nézettségünk, hogy a videó feltöltöttük, igen. Ezt köszönjük, nézzétek. Csak nekünk az csak jó. Csak nő. Még egy sort kifele akkor. Hát még szerintem lehet hosszabb is, nem? Ja, ugye... hogy... Miért földárok? Vagy földál? Egyelőre majd. Mit csinálsz oda? Jó. Elnézést a háttérzők miatt, csak itt van mögöttem 2 idióta. Ez ilyen. Elbeháborod. Elnézést, de így most legalább a videóban egy kis poén is lesz benne. Ja. Tudtok röhögni és sok mindent fogtok tanulni. Megtanuljátok a hülyeséget. Szerintem a videó alá ki kell írnunk, hogy mondjuk 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Mert... hát ilyen háttérszők előfordul. Vagy Rolcsi? Persze, itt vagyok. Jaj. Jó. Jó. Amúgy itt van mögöttem a Terror Teamből Crysis, most kicsit hülye, de hát ez van. Na, kell szerintem még fát vágni, mert akkor én megcsinálom. Persze, itt van Alien is mellettem. Hát, 2 szerencsés. A Terror Teamnek a tagjai, a kis popájjal együtt és a Salamival együtt. Hát ők is azért, ők is egész jó kis videókat csinálnak. Viszont annyi, hogy ők mindenféle videót raknak föl, mi meg most csak szerintem egyelőre Minecraft-osat fogunk felrakni. Ja, csinálunk egy második szintet is?
Csinálhatunk, igen, azon gondolkoztam, és Emegyek fáj, és akkor hozok deszkát, és akkor csinálok lépcsőt, és akkor házon belül. jó. Kell még, hát fa, igen. A tetőt is majd megcsinálom, én ilyen lépcső vásztoktam. Én is úgy gondoltam. Megcsinálni a tetőt, lépcsőzetesen. Hallod, nem tudod úgy majd beállítani legközelebb a szervert, hogyha Too Many Itemsbe van kapcsolva, akkor megnézzük, hogy utóbb hogy pár dolgot hogy kell csinálni, mert például nem tudom, hogy kell csinálni a ilyen villanos hajtókat, meg ezeket még annyira nem tudom, hogy kell csinálni. Melyiket? Ami olyan, mint a sima ajtó, csak ilyen kis egyszemélyes. Sajt. Hát nem tudom. Oldalt bír lerakni, és akkor föl kell nyitni ugyanígy. Ja, hát ezt tudom. Azt én meg tudom csinálni, mindjárt csinálok neked, de hát majd a Too Many után még érdeklődök, mert most azon gondolkozok, hogy nem tudom, hogy kell úgy. Be lehet állítani, hogy ne Too Many Itemsből ne vehess ki, hanem csak megnézd, hogy azt tudom. hogy kell csinálni. Ha, azt tudom. Mindjárt csinálok egy olyan kis ajtót, mert hogy is kell. Így, itt van. Kész is. Gyere, itt van. Hogy kell csinálni? Közben majd mutasd meg, hogy kell csinálni. A két alsó sorba belerakod azt a 6 blokk wooden planks-et. Stick nem is kell hozzá. Nem kell hozzá stick. Megvan? Várjál. Hogy csinálod? Ja, várjál. Allura Megvan. Oké, jó, tényleg így kell csinálni, igen. Oké, megvan. Jó. Akkor most elkezdem csinálni a lépcsőket fölfelé. És én a házból csinálom meg a lépcsőket fel. Jó, úgy is lehet. Megcsinálom ilyen kis teraszosra. Tényleg csinálj már ilyen teraszt is majd. 4, 5. Aha! Gyere föl, Roli! Mindjárt meg. Ja, jó, semmi. Pillanatra eltűnt innen egy blokk. Ilyen átlátszó volt a blokk, ilyet sem láttam még. Nem jön ki az ajtó, mindegy, akkor dupla lesz. Ez mi? Ja, terasz. Hát, azt beszéltük. Jó, én azt hittem, hogy lent csinálsz legalább teraszt. Ja nem, hát oda is lehet majd csinálni, de ide gondoltam. Ide majd rakunk kerítést előre. Jó, majd mindjárt azt is csinálok, és akkor úgy gondoltam, hogy majd mindjárt hozok virágot, és akkor leszeszek 3 fölet, és akkor úgy hozok rá virágokat. Istennek. Meddig tart ez a videónk? Hát most ez a baj, elfelejtettem, hogy állunk, nem tudom. Ez mindig elmarad. Igen, sose elfelejtjük, hát majd valahogy megnézzük. Hát szerintem még egy 3 percet már. Olyan 11 3 perc, az jó van. És akkor majd utána majd. Na úgyis folytatjuk, nem sokára. Csak és már folytatjuk is. Ja. Nagyon jó. Van még? Esteledik. Félek a sötétben. Te is, én is. Csúnya erdőben, csúnya zombik. Ez mi? Ez majd úgy fog kinézni, ezt így rakom, és akkor az úgy fog kinézni, mintha izé lenne. Virágcserép, mintha ilyen virágcserép lenne. Ja. Aha, értem. Jó. Vagy nem úgy csináltam. Miért? Ezt így kijebb kell hozni egy kicsit. Ja, jó. Vágom, mire gondolsz. Jó, na. Akkor még a tetőt meg kell csinálni. Hoppá, van fád. Csak facsemetén van már. Az jó, mindegy akkor. Elkezd
csinálni a tetőt. Bocsánat, az nekem is van fa kellett volna. Na, hát ott és kész is van már a virágcseré. Nagyon jó. Elmegyek fáért és hozok deszkakerítés. Jó. Hát szerintem ez már csak a következő részben Igen. lesz kész teljesen. Akkor szerintem menjünk is. Hát igen, akkor itt ennek a ötödik résznek a vége. Na, Még ez sziasztok! az ötödik rész, sziasztok!